kedves ünnepeltek! A Nyugdíjas Klub és a Nosztalgia Dalkör nevében nagyon sok sikert kívánok nektek a továbbiakban, és még legalább én is 25 évet kívánok nektek, hogy így együtt legyetek. Köszönjük szépen! Meine Damen und Herren, ich darf Sie im Namen des Landesrates der Ungarn Deutschen Chöre, Kapellen und Tanzgruppen hier auf das Herzlichste begrüßen. Leider kann unser Vorsitzender, Herr Laszlo Kreis, der Bürgermeister von Dagschon, heute nicht hier sein. Er liegt mit Fieber im Bett und lässt sich entschuldigen. Und ich habe hier die Ehre, für ihn an diesen jubilierenden Chor eine kleine Laudatio zu sprechen. Gesang ist die eigentliche Muttersprache des Menschen. So lautet eine Aussage des amerikanischen Geigers Yehudi Menuhin. Was ist Muttersprache eigentlich? Laut dem Lexikon bezeichnet man es als Muttersprache, die in der frühen Kindheit ohne formalen Unterricht erlernte Sprache. Das wäre also bei uns der Dialekt. Auf Singen übertragen ist das sicher das Volkslied. Mit dem Volkslied finden wir zu unserer Muttersprache, denn das Volkslied ist einfach ein Lied, das im Volksmund entstanden oder in ihm übergegangen ist. Alte Volkslieder, in denen sich eine versunkene Lebenswelt spiegelt, mündlich weitergereicht von Generation zu Generation, irgendwann aufgezeichnet, vergessen, verschüttet und eines Tages wiederentdeckt. Das ist der Weg, den unsere Chöre gehen. Das ist der Weg, den auch dieser Chor geht. Lieber feierter Chor, im Namen des Landesrates der Ungarn-Deutschen Chöre, Kapellen und Tanzgruppen gratulieren wir Ihnen recht herzlich anlässlich des 25-jährigen Bestehens dieses Gemischchors. Wir danken Ihnen für Ihre langjährige aufopferungsvolle Tätigkeit im Bereich ungarn-deutscher Liedkultur und wünschen Ihnen weiterhin schöne Erfolge. Gezeichnet Laszlo Kreis, Vorsitzender des Landesrates der Ungarn-Deutschen Chöre, Kapellen und Tanzgruppen. A Pilisszentkiváni Vegyes Kórus nevében nagy-nagy tisztelettel köszöntöm Önöket, és köszöntöm a 25 éves kórust. Történelmi szemlélettel 25 esztendő az rövidebb, mint egy szempillantás. De emberi léptékkel a 25 év során nagyon sok minden megtörténhet. A kórus életében természetesen sok minden, ha megnézzük a hölgyeket, ők komolyabbak lettek, az urak egy 3-4 számmal nagyobb derékbőséggel rendelkeznek. Természetesen a 25 esztendőben során a kórus életében nagyon sok minden történik. Nem csak az izzadságos próbákra kell gondolni, hanem a rengeteg sok élményt nyújtó föllépésre, részint külföldön, részint itthon Magyarországon. Sok templomi koncerten vesz részt a kórus, ami a lelkeket építi, nem csak az övékét, hanem a tisztelt hallgatóságát is. Természetesen nekem nem tisztem, hogy itt a kórus érdemeiről beszéljek, mert arra itt van valaki, aki nyilván megteszi, de engedjék meg, hogy mielőtt átadom ezt a szerény kis figyelmességet, Kodály Zoltán néhány gondolatát felolvassam. Az ének hűség otthonunkhoz. Hűség múltunkhoz, édesapánkhoz, édesanyánkhoz, történelmünkhöz. Hűség az anyanyelvhez, hűség önmagunkhoz. Fontos éltető erő sok gonddal, bajjal küszködő világunkban, erőt ad a jövőért, vívott kemény harcainkban.
Aki énekel, nem magára gondol elsősorban, azért énekel, mert az ének kitárulkozás, az ének vallomás, az ének vigasz, eszköz a másik emberekhez, egy nagyobb közösséghez. Az ének a lélek megtartó ereje, és azért van, hogy a szív el ne hervadjon. Ezen gondolatok jegyében szeretnék átadni nagyon szerény kis ajándékot. Egy kicsit tudatosan a boldogság hormon növekedését szeretnénk serkenteni, és ezt főleg a hölgyek számára gondoltuk. Úgyhogy kérném szépen, fogadják szerény ajándékunkat. Német Nemzetiségi Fúvózenekar nevében szeretném ezt a szép csokrot átadni a hölgyeknek. Hát mindenkinek nem tudtam hozni egy szálat, mert az nagyon sok lett volna. Gondoltam, hogy egy csokorba kötjük, és így hozzuk el. És itt szeretném bejelenteni, hogy ők megelőztek minket, mármint a kórus. Mi is 25 éve alakultunk újjá, de még márciusban. És szeretettel várom március 3-án a kedves vendégeket a zenekarnak a 25 éves jubileumi koncertjére. Gratulálok a kórusnak még egyszer. Bocsánat, hogy átrendeztem a terepet, csak nem akarok háttal beszélni az ünnepelteknek. Kedves kórustagok, kedves elnökasszony, kedves vendégek! Szeretnék én is polgármesterként gratulálni és köszönetet mondani a kórusnak a 25 éves működéséhez. Itt sok mindent fölidéztek már a műsor közben a kórus történetéből, és ezért mind köszönettel tartozunk mi, ennek a városnak a polgárai, ennek a városnak a lakói. Én, hogy ne ismételjek meg semmit, én inkább most szeretnék név szerint is jó néhány embernek köszönetet mondani, aki múlhatatlan érdemeket szerzett abban, hogy ez a kórus ma itt állhat, és minket ilyen műsorral örvendeztethetett meg. Mindenekelőtt Hidas Gyuri bácsi nevét szeretném említeni. Én is olyan szerencsés voltam, hogy azon a január végi napon ott voltam a Kultúrház emeletén, amikor a kórusnak a első próbája volt, és emlékszem arra, ha nem ünneprontás, a kaotikus helyzetre, amilyen nehezen akartak az első számok összeállni, a ritmus, a kíséret, a fegyelem még nagyon kezdetleges volt, és aki ma itt volt, az láthatta, hogy 25 év alatt hova fejlődött onnan a kórus. A Gyuri bácsi egy pótolhatatlan dolgot tett. Nagyon kevés volt akkor abban az időben Vörösváron, aki vállalta a nemzetiségi létet, a nemzetiségi zenét, a nemzetiségi táncot és a nemzetiségi kultúrának az átörökítését. Neki múlhatatlanak az érdemei. A másik a Nikteri néni. Emlékszem még, nekem mesélte, amikor ez a gondolat a fejéből kipattant, a kórus, és lehet, hogy ő most másképp mesélné el, de én úgy értelmeztem az ő szavait, hogy neki az egyházi kórus egy kicsit szűk volt. Nem adott annyi keretet, az élet többből áll, mint csak a templomból, és ő vágyott arra, hogy olyan számokat, olyan műveket is tudjon énekelni, amit a templomban nem annyira lehet, vagy nem annyira illik, és egy szélesebb, színesebb énekkarra vágyott, és ez az énekkar, ez az ő álmait megvalósult. Sokan vannak itt, akik ott voltak a zászlóavatáson, a templomba, amikor a kórusnak a ünnepélyes közönség előlépése volt, nagyon feledhetetlen pillanatok voltak. Szeretnék megemlékezni Pécs Jóskáról, aki hát szinte főállásba menedzselte ezt a kórust, ha szabad így mondani, élethivatásának tekintette,
És neki az egész, én úgy emlékszem, hogy azokban az években az életének egy egész új célt és új feladatot adott. Hát nem tudom a sorrendet, hogy kell illően tartani, de természetesen a Neybrandt házaspár érdemei talán a legeslegnagyobbak, mert azt a magot, amit a Gyuri bácsi és a Teri néni elültettek, azt igazában a Neybrandt házaspár növelte föl, az ő munkájuk révén szökkent szárba, és hozott termést, ahogy ma látjuk. És aztán a staféta átvevőiről is szót kell ejteni. Hát mindenképpen úgy gondolom, hogy a Lukács testvérek, a Magdi és a Kriszti, mint elnök és mint kórustitkár, hát hosszú évek óta ennek a kórusnak úgy érzem, hogy a szívei, lelkei és motorjai. Kívülről lehet, hogy én nem látom egész pontosan mindenkinek az érdemét, elnézést, hogyha talán a hangsúlyokat máshová teszem, de én úgy érzem, hogy nekik nagyon nagy érdemeik vannak abban, amit ma itt hallhattunk. És természetesen egyenként minden egyes kórustag, aki a szabad idejét rászánta és rászánja a próbákra, a fellépésekre. Én a Kápolna utcában lakom, és jó néhány kórustag lakik a Kápolna utcában, meg régebbi kórustagok, és van szerencsém évtizedek óta végig látni, ahogy indulnak a fellépésre, vagy az utazásokra, és a kezükbe a frissen kivasalt ruhát, attól függ, milyen évszak van, és jönnek végig az utcán, és akkor tudom, hogy na most már mindjárt nem sokára kezdődik a próba, és akkor nekem is készülni kell, mert most már itt az idő. Tehát köszönjük nekik, hogy rászánják az életüknek ezeket a drága ideit, óráit, napjait azzal, hogy a város közönségét megörvendeztessék. Ők is nyertesek, mert egy közösséget hoztak létre, és a közösség, mindenki, aki valamilyen közösségbe tag, és tudja, hogy mit jelent egyszerre mozdulni, egyszerre érezni, és egyszerre cselekedni, hogy az milyen nagy boldogság minnyájunknak, ezt ők átérzik, de ugyanakkor az ő munkásságukkal a város számára is ezt a közösséget építik. Itt szó volt arról, hogy milyen fajta városi ünnepségeknek a múlhatatlan résztvevői, elengedhetetlen résztvevői 2,5 évtized óta. Ezt minnyáján érezzük, és ezzel nem csak magukat építették közösségé, hanem a város közösségét is folyamatosan erősítik, növelik, és ezért nagy köszönet nekik. És utolsó gondolatként szeretném azt fölhozni, hogy nagyon örülnék annak, hogyha ennek a 44 embernek, ha most tudtam, annyian vannak, minél több követői támadnának. Vörösváron én úgy érzem, hogy a zenekari kultúrában előrébb járunk. Sokkal több a zenekarunk, sokkal több a zenészünk, és ennek örülünk. De jó lenne, hogyha a kórusok száma és a kórus énekesek száma is követné a zenekarok számát, mert úgy gondolom, ez az egyszerűbb, követhetőbb út, ehhez nem kell 10-12-15 évet zeneiskolába járni, viszonylag hamarabb tud az ember egy kórusba bekapcsolódni, és ugyanazt az élményt, ugyanazt a zenei boldogságot megadja egy kórusban való éneklés is, mint amit egy zenekarban való játék. És úgy érzem, egy kicsit Vörösváron ebben még le vagyunk maradva. Több kórusra, több kórus tagra, és még több éneklésre lenne szükség ahhoz, hogy Vörösvár még boldogabb közösség legyen. Hát én szeretném megköszönni még egyszer, hogy ebben a hiányban a Nemzetiségi Kórus egy nagy hiánypótló tevékenységet tölt be 25 éve, és hát én is azt kívánom, amit itt már előttem néhányan, hogy legalább 25 évig még ezt csinálják, és ezt kifejezendő, hát én egy üveg fesgőt hoztam, úgy gondoltam, hogy vagy ma, vagy majd a következő kórus próbán ezt ki lehetne bontani, és a közösség együtt fogyassza el. Ráírtuk, ez egy törlei fesgő, de egy új címkét tettünk rá, ráírtuk a kórusnak a nevét, a 25 éves évfordulót, láttettük a városi és a magyarországi németek címerét, és ráírtuk a mai napot, dátum szerint, hogy jubileumi koncert, és ha elfogyott belőle a pezsgő, akkor ez emlékeztesse a kórust a mai napra. És nagyon szépen köszönöm minnyájuknak, gratulálok, és további sok sikert kívánok!
Ich habe auch eine Urkunde mitgebracht, die deutsche Nationalitätenselbstverwaltung Verischwar dank dem Nationalitätengemischtchor Verischwar für seine 25-jährige Tätigkeit, die er in der Pflege des ungarndeutschen Volksliedgutes geleistet hatte, und bringt mit der Verleihung dieses Ehrenurkunde ihre Hochachtung zum Ausdruck. Und ein Kleinigkeit dabei, was der Chor schon bekommen hat. Ich glaube, 25 Jahre ist manchmal zu wenig, manchmal zu viel. Aber für den Chor wünsche ich, dass in Gesundheit noch weiterhin so ein lustiges Leben bringen soll, was wir 45 Leute bisher geliebt haben. Szeretném a kórusnak a Német Nemzetiségi Önkormányzat emléklapját átnyújtani. Erre szóló támogatásunkat azt már megkaptátok, és kívánjuk, hogy mint a Nemzetiségi Önkormányzat, szeretnénk, hogy a továbbiakban ugyanilyen vidáman teljenek a napjaink a kórusban, és hosszú-hosszú éveken, és azt szeretném, és ez mindenképpen gondolom mindannyiunk vágya, hogy a kórusnak utóélete is legyen, tehát akiknek kedve van, szívesen várunk mindenkit a kórusban éneklésre, hogy tovább tudjunk lépni, tovább tudjuk fenntartani ezt a nemes feladatot. Köszönöm szépen. De... És nem szeretnék most ünneprontó lenni, de ugye német nemzetiségi kórusról beszélünk, német nemzetiségiek vagyunk. Most van az a pillanat, és azt gondolom, hogy elég sokan összejöttünk ahhoz, hogy megkérjem önöket, hogy a nemzetiség vagy a parlamenti választásokra ugye lehet a nemzetiségi jelöltekre szavazni. Ez azt jelenti, hogy regisztrálni kell magunkat. Én elhoztam regisztrációs íveket, akik esetleg még nem kaptak, vagy nincs nekik, azok itt kint az asztalnál elvehetik, amennyiben segítségre van bárkinek szüksége, az önkormányzat hivatalában minden segítséget megkap bárki, aki bemegy és ezzel a igénnyel fordul. Hangsúlyozottan kérek mindenkit, hogy éljenek ezzel a lehetőséggel, hisz a mi működésünk, nem csak a kórus, nem csak az egyesületek függnek ezektől a dolgoktól, hisz ha Vörösvárban gondolkodunk csak, akkor tessék elképzelni, hogy mind az öt óvodánk, mind a két általános iskolánk, a gimnáziumunk, ez mind német nemzetiségi nevet visel, és remélem, hogy nem csak a nevét viseli, hanem az eredményeit is látjuk szülők, nagyszülőkként. Én tovább nem is kívánom elrontani ezt a szép és nemes délutánt. Akinek valóban szüksége van, minden messze menő támogatásunkat megadjuk. Köszönöm szépen, és elnézést kérek, hogy ezt most mondom, de azt hiszem, hogy még sokszor fogom elmondani. Gondoltam arra, hogy a János, a Sándor, a piros úgyse iszik meg én. Meg is szuk, és az üveget megkapja a kórus, hogy ha ez az ára a következő 25 évnek, nem gond, megoldjuk. Mi bevállaljuk az üveget, hogyha Feri bácsi is bevállalja a következő 25 évet.
De most aztán tényleg a záró közös műsorszámok következnek a zenekarra. Először hallgassák meg, kedves közönségünk, Richard Wagner Lohengrin című operájából a Nászindulót, a Brautkor, majd Georg Friedrich Händel Celsis operájából a Largo következik, és legutolsó számként Giuseppe Verdi Nabucco operájából a Zarándokok kórusa. Ezzel a művel zárjuk tehát jubileumi műsorunkat, azzal a hittel, hogy önöknek néhány szép percet szerezhettünk, és ezzel teljesíthettük zenei hitvallásunkat, hogy a zene, a dal, a közös éneklés nem csak örömet nyújt, hanem formálja, neveli az embereket, és így jó szándékú, békés közösséget alkothatunk. Ez a lelkesedésünk már így 25 év óta töretlenül tart, és reméljük, hogy az elkövetkezendő években tovább folytatva ezzel a szándékkal és hittel állhatunk önök elé. Köszönjük megtisztelő figyelmüket!